Na, sziasztok, köszönök. Hogy is kezdjem? Szóval, ugye régebben még volt ugye egy channelünk, hogy ugye The Goozer and the Gold Gamer. Az a channel, hát ugye azért nem csináltuk, mert elfelejtettük, mert abba hagytuk a Minecraftot, és hát ugye sűrű is volt. De most ezt a channelt azért csináltam, hogy végre visszahozzam ezt, de most ugye TF2-zni, meg néha Robloxozni fogunk. Régebben azért hagytuk ott, mert elcsiszeredett a mikrofonom. Nem tudom, hogy elszállják most már meg a fiúknak, mert kijelentkezett magától. Még kicsit nem olyan fázó, bocsánat. És hát ugye újra akartam kezdeni tiszta lappal. Ez az első része a videónak, mert a játékot azt majd egy másik videóba fogom csinálni. De hát, ja, ez ennyi történt. Ja. Iratkozzatok fel, és aztán mennyi volt ez a videó. Császtok!